Az orrszarvú és a madár. Egy zöld mezőn élt a szürke orrszarvú. Egy kicsit szégyenlős és szomorú volt a szürke színe miatt. Minden nap lassan keresztül baktatott a zöld mezőn, míg egy kis tóhoz ért, ahol jót ivott a vízből. A szürke orrszarvú szerette a kényelmet. Kiásott egy nem túl mély gödröt, abban pihent a nagy pacakjával. Éppen ott szondikált, amikor egy madár repült oda. Felkapott egy rózsaszínű virágot, és oda tűzte az orrszarvú szürke füle mögé. Nagyon jól áll, mondta a madár. Látnod kellene, már nem vagy olyan szürke. Tényleg? Csodálkozott az orrszarvú, és nem igen hitt az egészben. Feltápászkodott, és belenézett a vízbe. Szó, ami szó, tényleg máshogy festett. De az okos madár még nem volt teljesen elégedett. Még több virágot kapott fel a csőrébe, és addig díszített az orrszarvút, míg a szép színekben nem pompázott. Az orrszarvú visszaballagott a gödréhez, de már nem volt se szürke, se szégyenlős, se szomorú. A madár és az orrszarvú vidám dalba kezdtek. Csak úgy vízhangzott a mező az éneküktől. Itt a vége, fuss el véle!